Reményik Sándor, Pilátus, a pörnek vége, elvégeztetett, véres a kereszt tövében a fű. A helytartóban forr a néma dű, s egy gondolat tépi a másikat. Roncs csőcselék, én unlak titeket, unom a vágyatok, a hitetek, a papjaitok ragyogó ruháját, a mellükverő messiásokat, a nap hevét ez átkos ég alatt, az agyva szókat, buja színeket, és magamat, és uramat, a császárt, ki bíróvá tett ilyen nép felett. Feszítsd meg, üvöltötték a fülembe, amíg unottan odalögtem nékik. Szegény bolond, pedig csak álmodott. Csak álmodott egy létráról az égig. Csak álmodott, de ezeknél tán szebben. Már szürkül fenn a koponyák hegye. Vajon álmodik-e még a kereszten? Valamit szólt nekem az igazságról, aztán némán vérzett, ragyogott. Gúnnyal kérdém, az igazság micsoda? Felelé, én vagyok. Hát kicsoda nékem ez az ember? A csőcselék morajlott, mint a tenger. Én untam, untam amazokat, ezt is. Egy messiással több vagy kevesebb, Pilátus lelke nem lesz nehezebb. És könnyebb tán ez Isten verte föld. Untam a dolgot, odalögtem, vége. De jaj, vajon kire szállott a vére? Az alkony megy, az est, az éj leszáll, de a helytartó nyugtot nem talál. Feszítsd meg, üvöltötték a fülembe. És nekem nem volt elég fegyverem, nem volt elég lándzsásom odakün, vagy üres volt talán a szívem? Mit bánom én? A bölcs szív üres. Bús madarak, el a szívről. Feszítsd meg, üvöltötték a fülembe. Mi közöm hozzá? Feszítsétek hát, te véreskezű szennyes csőcselék! Feszítsd! Feszítsd meg hát a messiást! Éle, meghale, egy marad az átok. Isten se váltja meg ezt a világot. Mi közöm hozzá? Feszítsétek hát! Vigyétek! Vitték. A kereszten holt. Ki tudja. Talán mégis király volt. Csend most, de hallga, most az éj kopog. Pilátus udvarában a papok. Uram, mi véled egyet így nem értünk. Ahogyan írtad, botránkozás nékünk. Rexnek, uram, csak ő mondta magát. Nem készítetted jól a Golgotát. Némilyen furcsa rőt láng a szemén. Im kővé vált a nátszál, oly kemény. Odafenn csendbe hallgat a kereszt. Pilátus nő, ahogy beszélni kezd. A messiástok megmenteni késtem, de négy betűt a keresztjébe véstem. E négy betű az én becsületem, hajótöröttségem utolsó roncsa, hitetlen hitem, büszke makacságom, egy akarat az akaratlanságon. E négy betű az én becsületem. Hádesre, ez a négy betű marad. Ha alá kéne temetnem a várost, Rómát, az imperátort, magamat, e négy betű az én becsületem. Papok, zsidók, hozzátok szólok nyíltan.
Halljátok! Amit megírtam, megírtam. Bent csönd, de künn az éj zsoltárba kezd, s áll a zsoltáros éjben a kereszt.